Sziasztok, ebben a mai videóban Schoolboy renovéjezni fogunk. Ha kérdezitek, hogy miért a téli update van, ez a demója, és 2026-on, és a demója azt a mindenit, hogy hát ide ezt nem sajnálják ideírni a demo. Húha, ez aztán nagyon demós. Mom, can I go play? My friend is here. Tényleg nem mondott, hallottam. Did you finish your Happy New homework? Year. Yes, all done. Then show me your class journal. Wait, what's that? An F? Teacher's note? Misbehaved in class? Was goofing off. And yet you want to play outside? You should be ashamed! Go study! No going out for you! Ja. He's grounded today. And watch out. If I see you slicking around, I'll rough you up real good. Jó van, ott te mondod, nyénye. I need to find a way to sneak out of the house. Realisztikus. Amúgy ma nem rosszból mondom, de... Why are you so sloppy? Ma nem rosszból mondom, de azért azt be lehetett tenni, hogy ne így legyen kitéve a demo. Nem tudom mi a password, én abból hülye vagyok. Csak ezt a szart kikapcsolni. Hello? Jó, akkor nem kapcsoljuk ki. Hol Isten, de demos. Az anyád. Wait a minute. And there is another miss! És nem mehetek ki? Ha nem mehetek ki. Hát akkor hogy mi értelme van, ha nem mehetek ki? Who passes like that anyway? Ládán nincsen soha baja. Gondoltam, hogy nem ez lesz, de jó van. Well, there they go again! Oops, Is that noise coming from bedroom? I need to check. I need to hide somewhere quickly. Na bajba vagyunk. Ó, I gatya. hope I don't get caught. I hope I don't get caught. Hold on. Oké. Something's not right here. Bro, a kulcsot nem vedd észre. I probably imagine it. Ja. Looks like I made it. All right. I gotta go water the Christmas tree. Menek? No. Most kell menned hugyoznod. Why are you so sloppy? De, van a reg. I can't see a thing. Come on, pass! Come on! De nincs értelme, mert hogyha nem mehetek ki, akkor minek kell nekem a dirty reg?
Ó. De ezt hiába kapcsolom ki. Yeah, right! No. Counterattack! Jaj. Stop! Itt van! Azt a... Az is... De megijedtem! Azt a... Fúha! Én tudom mi lesz, de... Várjál, olvasd meg. Jaj, elnézést, Hú, de megijedtem. This is a demo version of the game. For evaluation purposes. By the full verzió. Aha, és kinyissa. Igen, most a demo... Igen, demo ez van. Simulator Buckshot. What? Nem, ez nem lehet igaz. Nekem itt kinyitottam a Steam-et, és azt írja a Schoolboy Runaway 2 euró. No várj, nézzük meg a igazi Steam weboldalán. Mert ott a Chrome-on nyitotta ki. Hurry up! I'm freezing already! Let's go! Что это такое? Aha! Amikor én néztem, akkor meg 20 euró volt a Schoolboy Runaway. Na mindegy. Jó, hát akkor tudjuk, hogy 2 euróért még meg tudom venni, még nem vészes. Az még nem annyira vészes. De ez igen. Let's go! De ez így vészes, hogy ez demo. Mert... Aj. No way! Me doing homework, me and studying just don't go together. Jó, hát ez egy ilyen... Hát, ja. How? How Oh much dear! longer? I'll need a special grease remover here. Na jó van, hát igen, ez a videó ez nem tartott sokáig, mert azt hittem, hogy több mindent lehet csinálni, de hát ti is lássátok, hogy hát ez egy nagy kupac izé. How could you not Beep, beep, see beep, that? Oké, mögötted vagyok. De mindegy. Szóval ja, hát az a demo verziója azért, hogy ablakon ez így ki van. Demo. Hát a demo verziója ez egy ilyen pipi pupu papa lipu. Ez nem ér semmit, ez egy kalapizé. Hát jó van, hát mindenre, de erre nem számítottam, hogy ilyen rossz There's lesz. another miss! Jó, hát arra számítottam, hogy nem lehet kimenni, hogy legalább valami láthatatlan fal lesz, de nem, hogy demo. Hát azért azért no. Hát jó, hát köszönöm szépen, hogy néztétek a videómat. Ha értesítelek titeket, hogyha megveszem, mert lehet, hogy most azonnal ráteszek egy 5 eurót a Steam accountomra is. Mi az? Terrible! No, megveszem. Na igen, majd ha meg lesz a igazi, akkor értesítelek titeket, mert ez amúgy ez egy jó logikai játék, meg minden. Szerintem apukám meg is fogja engedni. Wait a minute! Szóval ja, köszönöm szépen, hogy néztétek a mai videót, és majd ha meg lesz a igazi, akkor egyből csinálom a videót, ha úgy lesz időm, mert most is lássátok, hogy mit tudsz itt csinálni, nincs hogy challenging, vagy éjjel Hurry up! nappal. I'm freezing already! Pufát befogod. Na szóval, ja, köszönöm szépen, hogy néztétek a mai videót. Nem tudok beszélni. Örülök, hogy tetszettektek, és ja, no sziasztok!